Tovább folytatódnak a koreai influencer, Sooyoung budapesti kalandjai, aki szó szerint körbezabálja a magyar fővárost. Ezúttal 6 teljes lángost fogyasztott el. Sooyoung utolsó budapesti útja egy zuglói street food lángososhoz vezetett. Kihívásról természetesen ezúttal is készített egy YouTube videót. A felvétel elején azt írja: ha Budapestre, Magyarországra jöttél, akkor ki kell próbálnod a lángost. Írta a fiatal lány, aki kiemelte, hogy sokat gondolkodott azon, hogy mi legyen az az étel, amit utoljára kipróbál még a magyar kínálatból. Végül egyértelművé vált számára, hogy lángos nélkül nem hagyhatja el a Budapestet. Az influencer most sem szégyenlősködött, és rögtön 6 lángost rendelt magának, különböző ízesítésekkel. Volt köztük klasszikus sajtos tejfölös, de akadt köztük húsos és még nutellás is. Az eladók többször is rácsodálkoztak, hogy képes egyszerre ennyi lángos megenni a fiatal lány. De végül simán lezárta az 5 sós ízesítésű lángost még egy 6. nutellás változattal.